Miért számít a fizika a mindennapokban? Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon arról beszélünk, hogyan határozza meg a fizika az egész modern világunkat, az okostelefonoktól kezdve a műtőkig, a rakétáktól egészen a kenyérpirítóig. Maradj velem, utána pedig oszd meg a gondolataidat a komment szekcióban. Képzeld el, hogy reggel felkelsz, és megpróbálsz elindulni a napodra fizika nélkül. Nehéz dolgod lenne. Az ébresztő órád nem csörögne, mert nem működne az elektromos áram. Nem lenne világítás, nem lenne meleg víz, nem lenne mikrohullámú sütő, okostelefon, rádió vagy internet. Kávé se, és még csak el sem jutottunk az ajtóig. A legtöbben észre sem vesszük, de a fizika ott lapul minden mögött, amit használunk. Nem csak valami távoli, elvont egyetemi tudomány, hanem maga az a nyelv, amelyen a világ beszél. Michio Kaku, akit egyébként méltán neveznek a tudomány rockstárjának, már az elején kimondja, a fizika nélkül nem lenne lézer, nem lenne tranzisztor, és vele együtt nem lenne számítógép vagy világháló sem. Márpedig, ha ezek nincsenek, akkor most ezt a podcastot sem hallgatod éppen. Kaku provokatív kérdéssel indít. Mit tett a fizika értünk mostanában? Adott jobb tévét? Gyorsabb internetet? És a válasz igen. A fizika nem csak megérti a világ működését, ő az, aki megalkotja azt. Minden modern eszköz, amit használsz, egyszerűen nem létezhetne, ha nem lenne valaki, aki megérti az anyag és energia törvényeit, és képes ezeket a törvényeket technológiává alakítani. És itt kezd igazán izgalmassá válni a történet. A fizika nem csak leírja, mi történik, hanem megengedi, hogy előre lássuk, mi következhet. Hogy ne csak elviseljük a világot, hanem formáljuk is. Kaku szerint, ha valóban érteni akarjuk a jövőt, a teleportálást, a mesterséges intelligenciát, a kvantum számítógépeket vagy az űrutazást, akkor először meg kell tanulnunk fizikát, mert a jövő bármennyire is futurisztikus vagy varázslatos. Mindig a fizika nyelvén íródik. Ez pedig nem csak egy szép gondolat, ez a valóság. Gondolj bele, a Star Trek vagy a Flash Gordon világát néhány évtizede még science fictionként emlegették. Ma pedig a zsebünkben hordjuk azokat a kis eszközöket, amikkel hanggal vezérelhetünk gépeket, arcfelismeréssel nyitunk ajtókat, és videóhívásokkal beszélgetünk emberekkel a világ túlsó felén. A fizika tehát nem csak hasznos, hanem csodálatos is. Olyan, mintha egy nyomozásban vennél részt, ahol a világ rejtély, és minden új felfedezés egy kulcs a következő ajtóhoz. A kérdés nem az, hogy miért kéne fizikusnak lennem, hanem inkább az, mi más lehetne ennyire izgalmas. És végül miért tanuljuk meg ezt mind? Miért ne hagyjuk meg ezt a profiknak? Azért, mert a világ, amelyben élünk, napról napra bonyolultabbá válik. És ha nem érted a fizika nyelvét, akkor olyan, mintha eltévedtél volna egy városban, ahol nem tudsz olvasni egyetlen táblát sem. De ha egyszer ráérzel erre a nyelvre, akkor nem csak megérted, mi miért történik, hanem akár te is meg tudod teremteni a jövőt. És ez még csak a kezdet. Hogyan lett egy 8 éves fiúból elméleti fizikus? Lehet-e valakit egy újság címlapja, vagy egy rajzfilmsorozat elindítani az univerzum legnagyobb kérdései felé? Michio Kaku története nem úgy indul, mint egy tipikus tudományos karrier. Nem egy laboratóriumban, nem egy elitiskolában, hanem egy egyszerű osztályteremben, ahol a tanító bejelenti, Albert Einstein meghalt. A kis Michio ekkor 8 éves, és ott az osztályban ülve látja meg az újságban Einstein íróasztalát, rajta a felirattal, a legnagyobb tudós, legnagyobb művének befejezetlen kézirata. És a gyermeki agy valami elképesztőt csinál. Nem szomorkodik, nem tiszteleg, hanem kíváncsi lesz. Miért nem tudta befejezni? Kérdezi magában. Miért nem kérdezte meg anyukáját? Teszi hozzá teljesen komolyan. És innen indul minden, mert amit Einstein nem tudott befejezni, az a mindenség elmélete volt. Az az egyetlen egyenlet, ami az összes fizikai erőt, a gravitációt, az elektromosságot,
a magfizikát egyetlen képletbe sűríteni. Ha most felnevetnél, hogy egy 8 éves ezt akarja megoldani, akkor emlékezz vissza. Minden nagy út egy furcsa ötlettel kezdődik. És ebben az esetben a furcsa ötlet nem csak megmaradt, hanem megszállottsággá vált. De nem csak Einstein volt a szikra. Ott volt Flash Gordon is, a szombat reggeli rajzfilm sorozat, ahol űrhajók cikáztak a csillagok között, lézerfegyverek villogtak, és láthatatlanná váló pajzsok védték a hősöket. Kako ugyan nem volt szőke, nem volt a izmai, és nem volt amerikai hős alkat, de észrevett valamit, amit mások talán nem. Az igazi varázsló mindig a tudós volt. A háttérben ott állt egy fizikus, aki kitalálta az egész csodavilágot. Ő tervezte meg a csillaghajókat, ő programozta a pajzsokat. Ő volt a varázsló, csak épp a mágiáját fizikának hívták. Egy ponton Kaku rájött valamire, amit sok felnőtt sem lát tisztán. Ha meg akarod érteni a jövőt, előbb meg kell értened a fizikát. Mert minden, amit lehetetlennek hiszünk, időutazás, teleportálás, mesterséges intelligencia, örök élet, valójában csak kérdés a tudomány számára. Lehetséges-e, és ha igen, mikor? És itt jön egy szelíd, mégis kemény felismerés. A jövőt nem jósolni kell, mint egy kristálygömbből, hanem kiszámolni. És ehhez egyetlen nyelvet kell beszélned, a fizika nyelvét. Ahogy Michio meséli, a fizika nem arról szól, hogy bemagolod az egyenleteket, hanem arról, hogy felteszed a világ legegyszerűbb, legnaivabb kérdéseit, és komolyan veszed őket. Miért esik le az alma? Miért fénylik a csillag? Miért van idő? És mi lenne, ha nem lenne? Ő maga ezt az utat választotta. Nem a könnyebbet, de a legértekesebbet. Nem volt tökéletes tanuló, nem volt klasszikus zseni. Viszont volt benne valami, amit ma is ritkán látni, szenvedélyes kíváncsiság, és ez többet ér bármelyik érdemjegynél. A gyermeki kíváncsiság tehát nemhogy nem gátja a tudománynak, maga a belépőjegy. Einstein is azt mondta, nem vagyok különösebben tehetséges, csak szenvedélyesen kíváncsi. Michio Kaku 8 évesen ezt még nem tudhatta, de elindult, és az út a garázsban épített részecskegyorsítón át a hórelméletig vezetett. Szóval legközelebb, amikor egy gyerek furcsa kérdést tesz fel, ne mosolyogjuk le. Lehet, hogy épp most kezd írni egy új egyenletet, olyat, amit még Einstein sem tudott befejezni. Mi volt Newton zsenialitásának lényege? Mit látott meg egy arma zuhanásában, amit előtte senki nem vett észre több ezer év alatt? Képzeld el, egy csendes, zöld angol kert. Egy fiatalember sétál az udvaron, amikor egy alma lehull egy fáról. Ez lehetne egy hétköznapi pillanat, amit ezerszer láttunk már. De ez az ifjú ember nem hétköznapi. Ő Isaac Newton, és amikor leesik az alma, ő nem azt kérdezi, hogy miért pont én kaptam a fejemre, hanem azt, ha az alma leesik, akkor vajon a hold is esik. Ez a gondolat, ez az egyetlen kérdés szó szerint felforgatta az eget és a földet. Mert Newton volt az első, aki felismerte, a gravitáció nem csak itt lent, a Földön működik, hanem odafent is, a csillagok és bolygók birodalmában. Ő volt az, aki kimondta, ugyanaz az erő, amely lehúzza az almát, tartja pályán a holdat is. És ezzel elkezdődött a modern fizika. Nem állsz meg itt. Rájött, hogy ha ezt az erőt pontosan akarja leírni, akkor valami újra van szüksége, új matematikára. Mivel nem volt, hát megalkotta. Igen, megalkotta a teljes differenciál és integrál számítást, amit ma kalkulusnak hívunk. Csupán azért, hogy ki tudja számítani, hogyan mozog a hold. Tegyük ezt egy pillanatra perspektívába. Newton 23 évesen nem csak a gravitációt írta le először matematikailag, hanem 2 teljesen új tudományterületet is megteremtett hozzá. Olyat, amit ma az egyetem első évében tanítanak, és amin a hallgatók többsége már így is beletörik. Ő viszont kitalálta egyedül, és még mindig nincs vége.
Newton nem csak a hold mozgását tudta kiszámolni, hanem minden mozgást. Megalkotta a híres 3 törvényt, amelyek nélkül ma nem lenne űrkutatás, nem lenne építészet, nem lenne rakéta, sőt, még egy egyszerű golyóstól sem működne megbízhatóan. Lássuk ezt játékosan. Első törvény, ami mozgásban van, mozgásban is marad, ha csak valami nem állítja meg. Ezért siklik olyan sokáig a korong a jégen, mert nincs, ami lefékezze. Második törvény, erő, tömegszorozva gyorsulással. Ez a törvény az ipari forradalom motorja. Ezzel számolták ki a gőzgépek teljesítményét, a mozdonyok erejét, és ezzel tervezzük ma is az épületek stabilitását. Harmadik törvény, minden hatásnak van egy egyenlő és ellentétes ellenhatása. Ez az oka annak, hogy a rakéta kilöki magát az űrbe, és az is, hogy ha meglököd a falat, az visszalök. A Newton-féle törvények olyan pontosak, hogy ma is ezekkel lőjük ki a műholdakat. Nem Einstein relativitás elmélete alapján, az csak extrém körülmények közt. Például fekete lyukaknál válik szükségessé. Az űrszondák, amelyek elrepülnek a Szaturnusz gyűrűi mellett, vagy lefotózzák a Neptunuszt, mind Newton képleteit használják, mert annyira precízek. És még miért volt ez olyan forradalmi? Mert előtte mindenki csak találgatott. Arisztotelész például azt mondta, a tárgyak azért esnek le, mert vágynak a földhöz. És ha megindítasz valamit, az azért áll meg, mert elfárad. Newton viszont megmérte, kiszámolta és megmutatta. A természet nem szeszélyes istenek játéka, hanem pontos törvények rendszere. Ez az új gondolkodásmód, a mérés, a számítás, a törvényszerűség elindította az ipari forradalmat. Gőzgépek, vasút, gyárak, mechanikus szerkezetek mind Newton törvényein alapszanak. Sőt, ezek a törvények megdöntötték a királyságokat is. Mert ahol tudomány van, ott technológia van. Ahol technológia van, ott fejlődés. Ahol fejlődés van, ott társadalmi változás. És mindez egy alma miatt indult el. Ma, ha megnézed az Empire State Buildinget, a hitpilléreket, vagy akár egy repülőgépet, tudhatod. Minden egyes csavar, minden egyes tartóelem Newton második törvénye szerint van kiszámolva. Ő adott nekünk először megbízható képletet a világ működéséhez, és ezzel nem csak a fizika atyjává vált, hanem a modern civilizáció egyik alapkövévé. Így lett az alma zuhanásából világépítő egyenlet. Miért forradalmasította a világot az elektromágnesesség? Hogyan lett a villámcsapásból internet, a mágnesből mikrohullámú sütő? Képzeljük el, hogy egy viharban állunk. A fellegek közül hirtelen villám vág a földbe, és pár másodperccel később dörren az ég. Őseink ilyenkor reszketve hajlongtak, Istenek haragját sejtve a háttérben, és valahol logikusnak tűnt. Mi más lenne képes ilyen pusztító, látványos erőre, mint egy dühös isten vagy démon? De a tudomány máshogy kérdez. Nem azt, hogy ki, hanem azt, hogy hogyan. A 19. század egyik legnagyobb zsenie, Michael Faraday, pontosan ezt tette. Megkérdezte, hogy mi valójában a villám, és amikor rájött, hogy az elektromos töltések mozgása a természet egyik legősibb trükkje, akkor elkezdte módszeresen vizsgálni, hogy mit is tehetünk ezzel az erővel. És jött a felfedezés. Ha egy mágneses mezőben mozgatjunk egy vezetéket, akkor az áramot termel. Ez volt a híres Faraday törvény. Ez az elv ma a világ egyik legfontosabb alapja, az elektromos generátorok működésének kulcsa. Gondoljunk bele, a vízi erőművek, a szélturbinák, a benzines áramfejlesztők mind ezen az egy törvényen alapulnak, és ez még csak a kezdet volt. Faraday nem csak zseniális volt, hanem igazi showman is. Karácsonyi előadásokat tartott Londonban, ahol gyerekek és felnőttek együtt bámulták, ahogy elektromos ívek szikráznak, mágnesek repkednek, vezetékek világítanak. Egyik ilyen kísérlete a Faraday kalitka. Ő maga állt be egy fémketrecbe,
majd rácsatolták a nagy feszültséget, és semmi baja nem lett. A közönség álla leesett. Az áram ugyanis a fém külső felületén halad, ő pedig belül volt. Ez az elv védi ma is az utasokat a repülőgépekben, autókban, villámcsapáskor. Később egy másik zseni, James Clerk Maxwell, akinek a neve keveseknek cseng ismerősen, de minden fizikusnak remeg a térde tőle, matematikai formába öntötte Faraday felfedezéseit. 4 egyenlet, ennyi kellett, hogy leírja az elektromágneses világot. 4 képlet, amelyek szerint a változó elektromos mező mágneses mezőt hoz létre, és fordítva. Ha pedig ezek folyamatosan váltják egymást, hullám keletkezik. Egy olyan hullám, ami képes fénysebességgel száguldani a világűrön keresztül is. És ekkor jött a döbbenet, ez a hullám maga a fény. Igen, a fény is csak egy rezgő elektromágneses mező. Ezt Maxwell számolta ki, és ezzel újraírta a világképünket. A lámpafény, a napsugár, a rádióhullám, a mikrohullám, az infravörös mind ugyanaz a jelenség, csak más frekvencián rezeg. És most figyelj, ez az elmélet ma is működik. Pontosan leírja, hogy hogyan működik a mobiltelefonod, a Wi-Fi, a rádió, a mikrohullámú sütő vagy a Bluetooth. Mind-mind az elektromágneses hullámokra épül. A telefonod antennája úgy viselkedik, mint egy kis Faraday gép. Rezgéseket fogad és küld, épp mint az a régi mágneses vezeték. És még egy gondolat. A Faraday nem létezett volna, most nem lenne internet. Se rádió, se tévé, se navigáció, se elektromos fogkefe. De ami talán még fontosabb, nem lenne világítás. Faraday felfedezései nélkül ma is gyertyafény mellett írnánk leveleket, és a podcast, amit most hallgatsz, egyszerűen lehetetlen lenne. Pacu szavai szerint a történelemben kevés tudós került rá pénzre, Faraday azonban ott van a brit 20 fontoson. És ez nem véletlen, mert a munkája ott világít minden egyes kapcsoló mögött, minden villanykörte fényében. Nem tűzijáték volt, hanem forradalom, csak épp csendesen szikrázó formában. Mi a közös a villámcsapásban és az internetben? Hogyan vált az elektromosság varázslatból hétköznapi láthatatlansággá? Ha most körbenézel magad körül, valószínűleg ne látsz semmit, ami ne lenne kapcsolatban az elektromágneses erővel. Ott világít a lámpa, zúg a hűtő, csipog a telefon, vibrál a kijelző, mind-mind az elektromágnesesség láthatatlan új lenyomata. De ha Faraday és Maxwell zsenialitása hozta el nekünk az elektromosság megértését, akkor a 20. század mérnökei tették lehetővé annak univerzális alkalmazását. És ebből lett az internet. Michio Kaku azt mondja, az elektromágneses erő a második nagy forradalom, ami teljesen átszabta az életünket. De hogyan jutottunk el egy elektromos generátortól a Google térképig? Úgy, hogy a rezgő elektronok, amiket először csak fura laboratóriumi jelenségként ismertünk, hullámokká váltak. Hullámokká, amelyek képesek rádiójeleket továbbítani, televízióképeket sugározni, sőt egész digitális világokat felépíteni a levegőben. Vegyünk például egy hétköznapi esetet. Felhívsz valakit mobilon. A hangodat a telefonod először elektromos jelek kialakítja, majd rádióhullámokká. Ezeket a hullámokat sugározza egy antenna, amit egy másik antenna érzékel, és visszaalakítja hangá. Ez a teljes kommunikációs lánc Faraday és Maxwell munkáján alapszik. De menjünk még tovább. Mi történik, ha egy mágneses mezőt mozgatsz egy vezetéken keresztül? Áramot generálsz. Ezzel működik a biciklis dinamó. Ahogy tekered a kereket, egy mágnes forog, és elektronokat tolj végig a vezetéken. Az izzó kigyullad. Egy kis csoda, nap mint nap. Most képzeld el ezt milliárdszoros méretben, és már is ott vagyunk a vízerőműveknél, szélturbináknál, atomerőműveknél. Mind ugyanarra az egyszerű elvre épülnek. A fizika itt nem csak magyarázatot ad, használhatóvá teszi az energiát. És ebből születik meg a civilizáció modern arca, a villamosított város, a világító kontinens,
a hálózatba kötött emberiség. Kaku egy érdekes példát hoz. A világűrből készült fotón, ami éjszaka mutatja a Földet, látjuk Európát fényben úszni. Egy egész kontinens világít. Ez nem csak technológiai siker, hanem történelmi mérföldkő, mert ahol fény van, ott információ, ipar, oktatás és orvoslás is van, és ahol nincs fény, ott gyakran nincs jövő sem. És hogy mi a következő lépés? A miniaturizálás. Kaku szerint a jövő internete nem a kezedben lesz, hanem a szemed előtt. Szemüvegek, amelyek felismerik az embereket, kiírják az életrajzukat, valós időben fordítanak beszélgetést. Ez nem science fiction. Ez a mesterséges intelligencia és az elektromágneses erő házassága, és már kopogtat az ajtón. De még tovább megy, chip a testedben. Egy tablettányi eszköz, benne kamera, mágnes és adóvevő. Lenyeled, és végigfotózza a gyomrodat és a beleid. Kellemetlen orvosi vizsgálat helyett fizikai elegancia, és új értelmet nyer a kifejezés, intelligencia belülről. És ez mind ugyanonnan indult. Egy fura fémhuzal, amelyet egy mágneses mezőben mozgattak meg. Ez volt Faraday ötlete. Maxwell egyenletei leírták, és most évszázadokkal később a világunk alapja lett belőle. Alán ez a leglenyűgözőbb az egészben. Az elektromágnesesség nem tűnt el, nem megszelídült, csak elbújt. Láthatatlanul szövi át az életünket. Nincs szaga, nincs színe, nincs hangja. Mégis nélküle a világ elsötétülne, elnémulna, és visszahullanánk egy olyan korba, ahol még az istenekre fogtuk, ha villám csapott a házba. Most viszont tudjuk, az elektromosság nem csoda, de ha jól figyelsz, ma is annak tűnik. Mi hajtja a csillagokat és a bombákat? Hogyan fedeztük fel a nap titkát, és mit rejt az atommag mélye? Gondolkodtál már azon, hogyan képes a nap évmilliárdokon át ilyen őrületes mennyiségű energiát sugározni, anélkül, hogy valaha is kifáradna? A válasz olyan erő, ami egyszerre a legcsodálatosabb és a legveszélyesebb is, amit valaha megismertünk, a magenergia. Ez a fizika harmadik nagy forradalma, a nukleáris korszak kezdete. Képzeld el, hogy egy kockacukor méretű darabka napanyagot tartasz a kezedben, ha lenne olyan anyag, amitől ez biztonságos lenne. Az abból származó energia elegendő lenne egy teljes város ellátására hosszú ideig. De hogyan? A nap belsejében nem égés zajlik, mint egy kandallóban, hanem fúzió. Azaz apró hidrogénatomok összefornak, és közben hatalmas mennyiségű energia szabadul fel. Ennek alapja Einstein híres képlete, E=m·c négyzeten. Azaz az energia megegyezik a tömeg és a fénysebesség négyzetének szorzatával. Ez nem csak egy szép elméleti képlet, ez valóság. És ha az M, azaz a tömeg egy kicsit is eltűnik, az E, azaz az energia brutális mennyiségű lesz. Ezt a felismerést tettük a naptitkának kulcsává, és egyben a pusztítás új formájává is. Mert amint rájöttünk, hogyan szabadul fel ez az energia, meg is kérdeztük, meg tudjuk-e csinálni itt a Földön is. És a válasz igen. A maghasadás során egy nehéz atommag, például urán, ketté hasad, és közben energia szabadul fel. Ez adja az atomreaktorok működésének alapját. Vagy, ha sajnos rosszra fordítjuk, az atombombákét. De a történet itt válik igazán bizarrá. Ugyanis ahogy elkezdtük bombázni az atomokat, hogy jobban megértsük őket, egy idő után már nem csak azt láttuk, ami bent volt, hanem még többet. Az atommagban rejlő részecskék, protonok, neutronok szétrepültek, és újabb részecskék keletkeztek. És ahogy újra és újra összetörtük ezeket, újra és újra még több részecske bukkant elő. A tudósok egy ponton már csak viccelődtek. A Nobel-díjat az kapja, aki nem fedez fel új részecskét idén. Olyan sok volt belőlük, hogy már részecske állatkertnek nevezték a gyűjteményt. Elektron, műon, pion, kvark, gluon, neutrino, kaon, több száz apró kis kavics, amelyekből az univerzum felépül. Kaku itt mesél egy gyönyörű történetet saját fiatalkorából.
Míg mások baseballoztak, ő részecskegyorsítót épített a garázsban. Igen, jól hallottad, egy valódi atomütköztetőt. 20 kilométernyi részdrótot tekert le a focipályán, hogy mágneses teret generáljon. Olyan erős mezőt akart létrehozni, hogy részecskéket gyorsítson fel, és ütköztessen őket, hogy lássa, mi van odabent. Ez nem csupán megszállottság volt, ez szenvedély, a tudás iránti elemi kíváncsiság, amiért hajlandó volt áramszünetbe borítani a családi házat. A történet vége egy ösztöndíj Harvardra, és kapcsolat az egyik leghíresebb tudóssal, Edward Tellerrel, a hidrogénbomba atyjával. A fiú, aki antimattert gyártott a garázsban, fizikus lett. Nem is akármilyen. De mi is az az antianyag, amit gyártott? Olyan részecskék, amelyek tükörképei a normál anyagnak. Ha például egy elektron negatív töltésű, akkor az antielektron pozitív. Ha találkoznak, megsemmisítik egymást, és teljes tömegüket átalakítják tiszta energiává. Ez a világegyetem egyik legintenzívebb energiaforrása. És a tudomány már ott tart, hogy antiatomokat, sőt antiheliumot is sikerült létrehozni. Ezek nem science fiction elemek, ezek a való világ legmélyebb rétegei. Ott, ahol már nem lehet megfogni semmit, ahol csak számok, töltések és kvantumállapotok vannak, de mégis ezekből épül fel minden, amit ismerünk. Te is, én is, a csillagok is. A nukleáris erő tehát több, mint bomba, a létezés motorja. A nap fénye, az élet melege, a kozmosz izzása mind ebből ered. Csak az a kérdés, hogyan használjuk. Tudjuk-e uralni ezt az erőt, vagy engedjük, hogy ő uraljon minket? A fizika válasza adott, a többi már emberi döntés. Mi az az antianyag, és tényleg létezik? Lehet-e negatív világot építeni, és mi történik, ha összeér a kettő? Ha a világunk anyagból áll, akkor vajon létezik-e hozzá egy tükörvilág, amely mindenben pont az ellenkezője? És ha igen, mi történik, ha ez a két világ találkozik? Sci-fi filmekben ez gyakran világvégét vagy dimenzió összeomlást jelent. A fizikában viszont egyetlen szikrában oldódik meg a kérdés. Energia szabadul fel. Méghozzá elképesztő mennyiségben. Ez az antianyag története. A valódi laboratóriumban előállított, megszigyelt, mérhető antianyagé. Michio Kaku ebben a fejezetben egy egészen meghökkentő gyermekkori élményét meséli. Kamaszkorában saját részecskegyorsítót épített. Igen, szó szerint. Kézzel tekerte le a 20 kilométernyi részdrótot, hogy mágneses mezőt hozzon létre, és atomokat ütköztessen. Mindezt otthon a kert végében. És mit keresett? Antianyagot. Az antianyag olyan, mint a mi világunk fordítottja. Minden részecskének, elektron, proton, neutron van egy párja, egy tükörképe, amelynek töltése épp az ellentéte. Az elektron negatív, az antielektron, más néven pozitron, pozitív. A proton pozitív, az antiproton negatív. És így tovább. Ezek nem elméleti játékok, ezek valóban léteznek, és részecskegyorsítókban, például a CERN alatti alagutakban naponta születnek. De hogy képzeljük ezt el? Képzeld el, hogy építünk egy antivilágot antielektronokkal és antiprotonokkal. Meg is tettük. A CERN-ben és a Fermilábban is előállítottak már antihidrogént, sőt, nemrégiben antihéliumot is észleltek. Ez azt jelenti, hogy elvileg lehetséges lenne antianyagból épített atomokkal dolgozni. Egy antioxigén, egy antiszéndioxid, elméletben igen. De van egy apró bökkenő. Az antianyag akár csak egyetlen része érintkezik a normál anyaggal, felrobban, nem szikrázik, nem sistereg, megsemmisül. Az anyag és az antianyag ugyanis tökéletesen kioltják egymást, és a teljes tömegük átalakul energiává. Ez nem képzavar, ez szó szerint azt jelenti, hogy 1 g anyag és 1 g antianyag találkozása a világ egyik leghatékonyabb robbanása. Teljes, 100%-os energiafelszabadulás. Nincs melléktermék. Csak fény és hő. Ezért mondják sokan, hogy az antianyag lenne a végső üzemanyag.
Ha egyszer képesek lennénk antianyagot biztonságosan tárolni és szállítani, akkor akár csillagközi utazásra is használhatnánk. Egy antianyag meghajtású űrhajó messze hatékonyabb lenne, mint bármely rakéta technológia, amit ma ismerünk. Az Enterprise már is startolhatna. A kérdés persze az, ha ez ilyen hatékony, miért nem használjuk? A válasz egyszerű. Iszonyúan nehéz előállítani, és még nehezebb tárolni. Egyetlen gram antianyag előállítása több milliárd dollárba kerülne, és ha akár egy atomja is hozzáér a tartályhoz, már is vége. Olyan ez, mintha egy nukleáris fegyvert próbálnánk vattával becsomagolva tárolni egy lufiban. De mégis sikerült. Az emberiség már megépített antihidrogént. Létrehoztunk antielektronokat, antikrotonokat, antineutronokat, sőt, egész antiatomokat. Ez nem sci-fi, ez laboratóriumi valóság. A legszebb pedig az egészben mindez Einstein egyenletéből következik. E=c négyzeten. Ez az alapja annak, hogy amikor az anyag és az antianyag találkozik, az összes tömegük energiává alakul. Ez a képlet nem csak a nap működését magyarázza, hanem a leghatékonyabb energiaforrást is, amit valaha felfedeztünk. És még egy megdöbbentő gondolat a végére. Ha az univerzum szimmetrikusan indult, akkor honnan tudjuk, hogy mi vagyunk az anyag és nem az antianyag részei? Mi van, ha mi vagyunk az antivilág? A válasz: semmi nem különböztet meg minket. Csak az számít, hogy melyik dominált az ősrobbanás után. Hogy épp az anyagi világból lett több, vagy az antianyag eltűnt valahogy. Egy hatalmas kozmikus egyensúlytalanság miatt mi maradtunk. De a másik feléről még mindig nem tudunk semmit. És így válik a részecskefizika a létezés legmélyebb filozófiájává. Honnan jövünk? Miért nem semmisített meg minket az ellentétünk? És mi történik, ha valaha mégis összeérünk? Talán épp ezt kutatják azok, akik most a föld alatt egy svájci gyorsítóban táncoltatják az univerzum legapróbb szálait. Mi az a húrelmélet, és miért reméljük, hogy mindenre választ ad? Lehetséges, hogy az egész világegyetem csupán rezgő húrokból áll. Ha már azt hittük, hogy az anyag legkisebb építőköveinél, a kvarkoknál, elektronoknál, neutrinoknál nincs lejjebb, akkor a húrelmélet udvariasan félreköhint, és azt mondja, valójában még nem ástál elég nélye. A húrelmélet azt állítja, hogy a részecskék nem kis pontszerű valamik, hanem rezgő húrok. Képzeld el, mintha minden, amit ismersz, egy mikroszkopikus, láthatatlan hangszeren játszott szimfónia lenne, ahol a hangjegyek, a húrok különféle rezgései hozzák létre az elektronokat, protonokat, fotonokat és mindent, ami valaha létezett. Michio Kaku, mint a húrelmélet egyik legismertebb képviselője, nem csak tanulmányozza ezt az elméletet, ő maga írta le az egyik változatát, amit úgy hívnak húrmező elmélet. És hogy miért izgatja ennyire ez az elmélet a tudósokat? Mert egyetlen közös nyelven próbálja leírni a világegyetem összes erőhatását. Ez a fizika szent grálja, az egyesített térelmélet, amely összekapcsolja a gravitációt, az elektromágnesességet, a gyenge és az erős magközeli erőt. Egyetlen elegáns elméletben, ahol minden részecske pusztán egy húrokrezgés mintája. Ha finoman megrezeg, elektron lesz belőle. Ha durvábban, kvark. Ha még másképp, akkor talán egy foton. És így tovább. A világ nem más, mint kozmikus zene, amit a természet egy néma zongorán játszik. A húrelmélet szerint ezek a húrok olyan aprók, hogy 10 milliárdszor kisebbek, mint a proton. Ezért nem látjuk őket, mert túl mélyen rejtőznek az anyag szövetében. Ahhoz, hogy egyáltalán észrevegyük őket, olyan energiákra lenne szükség, amilyenek csak az ősrobbanás pillanatában léteztek, vagy talán egy szupergyorsítóban lehetségesek. És itt jön képbe a nagy hadronütköztető, az emberiség valaha épített legnagyobb tudományos gépezete. 17 mérföldnyi föld alatti alagútban protonokat ütköztetnek elképesztő sebességgel, hogy előcsalogassák azokat a részecskéket, amelyeket a húrelmélet megjósol. A Higgs bozont, amit már megtaláltunk, és talán még szuperpartnereket is,
az úgynevezett spartikleket. Ezek nem új részecskék, hanem magasabb rezgési módjai ugyanannak az alaphúrnál. Itt már nem fizika órán vagyunk, hanem valami egészen filozofikus szinten. A húr elmélet szerint a valóság alapja nem anyag, hanem információ és rezgés. Az univerzum egy zenei alkotás, és mi benne csak hangok vagyunk. Ahogy Kaku mondja, ha lenne egy szupermikroszkópod, és belenéznél egy elektronba, azt látnád, hogy egy rezgő gumiszalag. Ha megtendíted, neutrinó lesz. Ha más frekvenciára hangolod, kvark, és így tovább. Ez gyönyörű, és egyszerre hátborzongató is. Mert ha minden csak rezgés, akkor minden összefügg mindennel. Az ember, a csillag, a kő és a gondolat. Mind ugyanannak a kozmikus húroknak különböző rezdülése. Persze sokan kritizálják a húrelméletet. Azt mondják, túl bonyolult, túl sok dimenziót feltételez, és még nincs rá közvetlen bizonyíték. Ez igaz, de ne felejtsük el, Einstein elméletét is évtizedekig gúnyolták. Egészen addig, amíg meg nem mérték a csillagfény hajlását egy napfogyatkozás során. A nagy ötletekhez ibül kell, és bátorság. A húrelmélet viszont nem csak bátran álmodik, hanem strukturáltan remél. Azt mondja, minden, amit tudunk, leírható egyetlen egyenletben. Egy egyenlet, ami olyan rövid, mint az Einstein-féle E és M szelf C négyzeten, de olyan mély, mint a világ mindenség története. Kaku szerint ez az egyenlet már létezik. Ő maga írta le. Egy hüvelykújnyi hosszúságú képlet, ami elméletileg leírhatja a teljes univerzumot. Ez tehát nem pusztán fizika, ez világnézet, egy új kozmológia, ahol a valóság nem kőkemény anyag, hanem reszkőszálak szimfóniája. És ha ez igaz, akkor minden, amit tudni akartunk a világról, már ott lapul a húrok dallamában. Csak meg kell tanulnunk hallani őket. Mi van a világegyetem határán túl? Léteznek más univerzumok is, és ha igen, eljuthatunk oda? Amikor a csillagos eget nézzük, hajlamosak vagyunk azt hinni, hogy amit látunk, az maga a teljesség. A nagy bum, a galaxisok, a háttérsugárzás, ez a mi univerzumunk, és kész. De mi van, ha ez csak egyetlen buborék a kozmikus pezsgőben? Michio Kaku szerint a fizika legújabb határterületei azt súgják, van tovább, sőt, lenniük kell más világegyetemeknek. Üdv a multiverzum gondolatában. A húrelmélet nem csak a részecskéket próbálja leírni, hanem az egész valóság szerkezetét is. És amikor ezt a matematikát végigviszik, valami egészen meglepőt kapnak. A világegyetem nem csupán 3 térbeli és 1 idődimenziós téridő, hanem legalább 10 vagy 11 dimenzióból álló kozmikus szerkezet. És ebben a világban, ahol a dimenziót egymásba hajlanak, az univerzumok nem kivételek, hanem szokványos események. Képzelj el egy hatalmas buborékot, ez vagyunk mi, a mi univerzumunk. De mi van, ha vannak más buborékok? Más téridők, más fizikai törvényekkel, más állandókkal, más valóságokkal. És mi van, ha ezek a buborékok néha összeütköznek? A húrelmélet szerint pontosan ez történhetett az ősrobbanáskor. 2 buborék, 2 univerzum ütközött, és ebből keletkezett a mi világunk. De létezhet másik is, sőt, végtelen sok. Ez már túlmutat a megszokott tudományos gondolkodáson. Itt már nem csak a részecskék tömegéről, vagy a hullámfüggvények összeomlásáról beszélünk. Itt új kozmoszok születnek és tűnnek el. És a kérdés az, lehet-e köztük utazni? Itt lép színre a fizika egyik legvadabb és legizgalmasabb megoldása, a féregjárat. Képzeld el, hogy fogsz egy papírlapot, és rárajzolsz 2 pontot. A legrövidebb út köztük egyenes vonal, de ha összehajtod a papírt, a 2 pont összeér. Ezt a hajtogatást nevezzük téridőgörbítésnek. A féregjárat, vagy más néven Einstein-Rosen híd, egy olyan elméleti alagút, amely összeköti a téridő távoli pontjait. Vagyis ez a legvadabb gondolat átvezet egy másik univerzumba.
A féregjáratok nem puszta kitalációk, megoldásai Einstein egyenleteinek. Matematikailag léteznek. A kérdés csak az, léteznek-e fizikailag is. Lehet-e stabilizálni egy ilyet? Lehet-e átmenni rajta anélkül, hogy az utazó molekulái spagettivá nyúlnának, vagy szimplán elpárolognának? A válasz egyelőre nem tudjuk, de dolgozunk rajta. Kaku és sok más fizikus szerint, ha egyszer rájövünk, hogyan lehet kontrollálni az egzotikus energiát, azt az anyagot, amely a féregjáratok bejáratát nyitva tartja, akkor nem csak a térben, hanem az időben is utazhatunk. Igen, az időgép is ott van a lehetőségek határán. Persze nem egy DeLoreannal és plutóniummal, hanem elképesztően bonyolult téridő struktúrák manipulálásával. És miért lenne mindenre szükség? Nos, mert a világegyetem, bármilyen gyönyörű is, halálra van ítélve. A jelenlegi modellek szerint nagy fagyhalál vár ránk. A csillagok kihújnak, az anyag szétesik, a hőmérséklet abszolút nullához közelít. Az élet minden értelmes létezés kialszik. De van egy menekülőút. Ha valóban léteznek más univerzumok, és ha valóban lehetséges a féregjáratokon át eljutni hozzájuk, akkor átköltözhetünk. Mint amikor egy lakhatatlanná vált házból új otthonba költözöl. Csak ezúttal egy teljes valóságon kell átlépni. Ez már messze túlmutat a jelenlegi technológiánkon, de a fizika esélyt ad rá, és ez már önmagában is döbbenetes. A természet törvényei nem zárják ki az interuniverzális utazást. Ami ma még csak fantázia, az holnap talán megvalósítható lehet. És ki tudja, lehet, hogy egy másik világegyetem lényei már épp most hallgatják ezt a podcastot. Csak számukra a fizika más nyelven írja a valóságot. Miért tudjuk, hogy szinte semmit sem tudunk? Mi az a sötét energia? És miért állítja fejre az egész fizikai világnézetünket? Képzeld el, hogy az emberiség több ezer évnyi kutatás, mérés és gondolkodás után végre eljutott oda, hogy azt hittük, értjük az univerzumot. Ismerjük az atomokat, a fényt, a gravitációt, a galaxisok mozgását. Megalkottuk az alapmodellnek nevezett részecske fizikai térképet, ami ugyan ronda, de működik. Nobel-díjak tucatjai születtek belőle, aztán bum! Jött egy új felfedezés, és hirtelen rájöttünk, hogy minden tankönyv téved. A legnagyobb meglepetés a 90-es évek végén érte a fizikusokat. Egy nemzetközi csillagászcsoport szupernovákat vizsgált távoli galaxisokban. A cél egyszerű volt, megmérni, hogyan lassul az univerzum tágulása. Mert hát a gravitáció ugye visszahúz mindent, legalábbis ezt hittük. Ehelyett azt találták, hogy a tágulás gyorsul, mintha valami láthatatlan kéz taszigálná kifelé az egész kozmoszt. Ez a valami nem más, mint a híres hírhedt sötét energia. A semmi energiája, a vákuum kvantumhabja, egy ismeretlen forma, amely mindenhol ott van, és taszít. Úgy működik, mint egy negatív gravitáció, és a teljes univerzum 73%-át ezt teszi ki. 73%. Már most borul minden. És még nincs vége. A fennmaradó rész nagy részét sötét anyag alkotja, körülbelül 23%-ot. Ez valami, ami nem bocsát ki fényt, nem lép kölcsönhatásba az elektromágneses erővel, de gravitációja van. Lényegében láthatatlan ragasztó, amely összetartja a galaxisokat. Ha nem lenne, már rég szétesett volna a tejútrendszer is. De nem tudjuk, mi az. Nem találjuk meg a laborban, nem tudjuk kimutatni, csak következtetni tudunk rá a hatásai alapján. És akkor jövünk mi, emberek, csillagok, bolygók, az egész látható világ. Minden, amit ismerünk, szeretünk, kutatunk, csupán 4%. Az univerzum teljes anyag és energiatartalmának 4 apró százaléka. És mi ezt a 4%-ot vizsgáljuk több ezer éve, azt gondolva, hogy ettől majd megértjük az egészet. Michio Kaku itt keményen fogalmaz, minden fizika tankönyv téved, mert még mindig azt tanítják, hogy az univerzum főként atomokból áll. De nem, atomok. Azokból van alig pár morzsa,
A többi ismeretlen, sötét és titokzatos. De vajon mit jelent ez, hogy hazudott a tudomány? Egyáltalán nem. Épp ellenkezőleg ő volt az egyetlen, aki képes volt kimondani, hogy nem tud mindent. A tudomány nem dogma, nem hitrendszer, hanem kérdésfeltevés. És ha egy válasz megbukik, jön a következő. Mert ez a kíváncsiság, az új tények iránti nyitottság különbözteti meg a valódi tudást a hamis biztonságérzettől. És hogy hol tart most a fizika, a húrelmélet, amiről már beszéltünk, felcsillantja a reményt, hogy talán megérthetjük a sötét anyagot és energiát is. Talán ezek nem is sötétek, csak más rezgések, amiket a jelenlegi eszközeink nem érzékelnek. Talán más dimenziókban nyúlnak át. Talán csak mi vagyunk túl primitívek még, mint a hangyák, akik egy könyvtár padlóján mászkálva próbálják megérteni a regények értelmét. De pont ezért gyönyörű ez az egész. Mert a fizika nem azt mondja, hogy tudjuk a választ, hanem azt tudjuk. Mennyi mindenre nincs még válaszunk, és ez a legtisztább tudás. Akkor így zárja, ha fiatal vagy, ha még csak most ismerkedsz a tudománnyal, ne gondold, hogy a nagyok már elmondtak mindent. Épp most nyílsz meg előtted egy új korszak. Egy korszak, ahol a világ mindenség 77%-át még senki sem érti. És ha van benned elég kíváncsiság, bátorság és szenvedély, lehetsz te az, aki feltárja ezt a sötétséget. És ha ez nem hívás a felfedezésre, akkor semmi sem az. Köszönöm, hogy ma is velem voltál ebben az utazásban. Egy olyan világba, ahol a tudomány nem lezárt könyv, hanem élő kaland, tele kérdésekkel, fordulatokkal és meglepetésekkel. Remélem, sikerült egy kicsit közelebb hozni hozzád Michio Kaku gondolkodásmódját, és talán egy picit új szemmel nézed most az univerzumot is, meg azt a 4%-ot, amit mi magunk képviselünk benne. Ha volt olyan gondolat, ami megérintett, felkavart, vagy csak egyszerűen kíváncsivá tett, írd meg kommentben. Én mindig örömmel olvasom a véleményeket, kérdéseket, sőt az ellenvéleményeket is. Beszélgessünk, gondolkodjunk együtt, ez a csatorna erről szól. Ha pedig szeretnéd még mélyebben támogatni a munkám, és része lenni egy lelkes, tudásra éhes közösségnek, nézd meg a csatornatagság lehetőségét is. Már azzal is sokat segítesz, ha egyáltalán megnézed. Ne felejts el feliratkozni, és ha szeretnél értesülni az új videókról, nyomd meg azt a kis harang ikont. Így biztosan nem maradsz le semmiről. És ha még marad benned kíváncsiság, fedezz fel bátran más videókat is a csatornán. Tudomány, filozófia, idő, tér, tudat, mindez itt van, közérthetően emberközelből. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezz fel a világ csodáit.